Merre kéne menni? Csatlakozz Deadmanhoz. I'll see you soon. Over here. Sam. Lou. The little one should be working again. Let me see. Oh, well then. Maybe this is a special beach for soldiers who died in battle. Maybe we should get the hell out of here. Yes. I'm surprised. I thought you would have abandoned BB by now. Discard precious hardware? Never. So, do you still share memories? I see. Stay here. Seems like I got other memories to tend to. I'm taking him down. That should get us both out of here. You know, Sam, I'm starting to understand why BB is so important to you. Huh? It's just a tool. Life and death are supposed to be irrelevant.
we've got attached to each other all the same, haven't we? Kid's not just a tool. Name's Lou. Lou, huh? That's a good name. I want my baby back. Keep looking. Tango, tango! All back. We need reinforcements. Dad! Where are you, baby? I want my baby back. Open fire! Give him help! Baby! Withdraw and regroup. We need reinforcements. Forward. I want my baby back. Where are you, baby?
I was born. My dear baby. Get back out there. Zombi értesek. After him. Let's get to work! Open fire! Milyen végetekkel szarba? Rég. Tekken szar. Igen, tekken szar, és ezt kodrákot kapok. Tekken szar, az is már nagy szar. tekken szarba. Én magam valókostól. Hogy tudsz ilyen streamereket nézni? Adfasz kapó, geci, hogy tele van a beszélgetés és spamev az a tekken szar, az esküszöm mindjárt összedek 10-20 Valorant videót, azt tele spamelem vele, geci. Tekken szar. Nem lehet csak Discordon milyen szobát kivatni, hogy látszak tekken. Csak akkor mi van? Ugye kerestem Valorant-tal, geci. Én. A kifejezés. Tekken. De, tudom. Milyen baj, hogyha én szeretem? De hogy mondja, hogy tekken. Arra bakom egy multifos, hogy lehet egy multifos szeretni? Én a Valorantot sem játszok szeretem, vele? az is egy szar, szóval... Mivel annó PS2 futasokat játszottam, és kedvencem volt. At least PS2 még nem volt multifos. Tekken szar. Ford. Azon még nem volt Most internet. De a Tekken 6-tal is játszottam Xbox 360 online. Új. Keci, ez a név, hogy tekken szar. Az. Multifos és szereti, bazd meg. A közben meg rakás szar benne, meg csicskák ott is az enemik, de azért szereti. De nem a hangzása vicces nekem, hogy tekken szar. This is all my fault. Ahogy hangzik, hogy De ezt meg tekken. elüldözte Márkót, geci. I should never have put you in that prison. Hát mert hát hogy beszélgessek ezért Valorant közben, he? Nem tudok koncentrálni én arról, még beszéljek. Jetsz. Márko az nyomott egyfolytán. Mi volt a nagy dumája? Mindenről össze dumál. Ne? Mindenről össze-vissza dumál. Leteszi a izét a jogosítványra megy.
Akkor olyan leképni, és a vitára. Megy egészségügyire vagy meg. Nem. Mi baja van ma? Hát, mi baja van ma? Meg FC-zett. Na az a szar, az FC. Tekken is egy szar, nem multiplayer. De van benne offline is. Zucker alapja multiplayer. Kersz, Ezek cédulálják. Ne? kersz. Mi kell? Engem májusban a Doomról nem vakar le senki. Mi nem maxoljuk a játékot. Jöhetsz FOS-MTA-zni. Nem jöhetsz FOS-MTA-zni. Mennyi, Isten őriz. Miért azt szerinted azt nyomom? I don't know. Én is tekkenezek. Na az jó. Ez új. Menjünk Forma 1-ezni majd, Jax. Nincs lenn. Jaj. Bár majd csak Sandinál szerintem. Nincs lenn. Jaj, leestem. Tekken most. Tekken. Forma 1. Ugye tekken. Hát igen. De senkivel nem lehet semmit se játszani, mindenki szarjátékot játszik. Mint a Valorant Nekezd te is nem mind a lenne macsó. szar. Neked te is mind a macska, hogy ez How's little Lou doing? Unatkozom csak volna, mindenki szarral játszik response. területtem. Well, look at that. De a szarcska multiplayerekre taking a shine to vonatkozik, me. ami nem multiplayer, az Zuckers. You two were out cold, so I had you A brought jogrend is here. értéstek vesz, hogy Death Stranding is szar, You were right. multiplayerre Whatever you vonatkozik. did back there returned us to our own world. Akkor jó van. I put your cargo and gear in your private box. Az beletartozik, Mindig az szóval... emberek You miatt slept van for a whole day, szétcseszve, you know. bazzeg. Slept like the dead. Hamarabb kapom be én, mint... I'm already Az back is in egy szar, Capital Nine. szóval... Fragile's beach has been coming in handy. Nem, hogy lenne Tekken, nem, bandai namkónak vesznek egy I szervet. owe you an apology. Lou Amúgy was the igen. name you were going to give your own Na, de baby a másik if he'd ok, hogy have szar, paid. miért faszép? I should have Kinek a pieced it gépén fut together a sooner. szerver? Én nincs egy Don't know szerver, what you're get. talking Azt about. nem értem amúgy. És legalább nem tudna I összedobni found some olyan nagy records from 10 amerikai years vagy ago. valamiket. A Összeszészszer a death, játék. sudden, De az in the szar. middle of a town. Tek. Young De woman Dragi in the felállt prime még of egy her okot, ami life. lehet mondani rá, hogy Nobody szar. knew until Az it was meg too akkor late lehetséges, hogy for nem you. lenne annyi észé. Her husband, who was a ilyen member of kiskapu. Bridges, had dooms. He tried, but he couldn't get to her in time. Hanem nagy kap. A Tekken tényleg úgy jó tolni, The hogyha whole town was wiped real off the time map, egymás mellett ülnek leaving a nothing két but a személy. big crater and Egy him, gépről. because he Ma was akkor a tényleg repatriate. minden úgy megy, ahogy kéne. People wanted answers. Did the man hide his wife's body Én on nekem meg purpose? nem működik megint a slime-ból. The only survivor was the only Kolbász suspect. is ezt mondta, ezért He was easy más to az blame, online, meg az, hogy and people egy gépen did. játszik két ember egymás And pretty mellett. soon, they were blaming Még ha Bridges Lanon too. játszanak úgy. De nem is man Lanon felt játszanak, nem tudom, responsible, so he e-sportban left. hogy játszanak, külön gépen vagy And egy gépen. Sportban egy gépen. Her name was Lucy. És azért jó. She'd been pregnant. Nem tudom, hogy tudnak akkor gyakorolni. Tekken. They were going to name their son, E-sportolólag tök mindegy melyik oldalon van szerintem. but it De az didn't. mindegy. Ez lesz az új kedvenc President szöveg. Strand told De ők tudják a mindkét oldalt. Igen. E-sportoló tök nem mindegy. mint a online player, például Paints is soha nem lesz jó player, ha csak bal oldalt tud játszani. You wanna shut the fuck up? Nem akarom, Calm tudom, down, van a Sam. streamben, nem akarom Take a ezzel seat. megbántani, de
Hát ez kedvenc dumám lesz. De hogy tényleg, aki esportol akar lenni abban a játékban, az bal-jobb oldalt tud I játszani. told you before about my body. Ez kurva jó, geci. Hát nem tudom, ő azt mondta, tud mind a kettőn. Do you want to De know the tudjuk, hogy real mindig reason why? baloldalt van. Because the story you've heard is one A I need macsó to De elmegy hogy aludni. tényleg, The de hogy truth Draghi, is, ez hogy tényleg így van. Azt tudom, hogy így van. Vagy nem tudom, hogy esporton van-e olyan, hogy lejátszák mindkét artificial, oldalon. Mind a grown from kettő fél. pluripotent stem Mert cells. nem követem azt a szart, And pénz when that jobban vital tudja. Hát, spark na ezt didn't nem tudom. manifest in Erre a normal kérdésre nem organs, tudok they válaszolni. replaced the defective ones with Az those biztos, that ő did. nézi esportot ebből a I rákból. never had a birthday. Na azt már nem tudom amúgy. I'm a soulless, Nem tudom, fönn van-e a streamen. no car, Amúgy tényleg. dead man. Vagy már alszik. Aj, geci. Nem lehet. People born the traditional way have beaches. Nincs fent. You have one. Ez BB2. minden még fönn vannak a Pokémon But I have szóval. no such connections. Szerintem csak... Basszottam még az. Valorant is egy szar, én azt mondtam sose, hogy jó játék. Ja, de azon is lehetne See javítani now why amúgy. I'm so obsessed with it all? Mint ahogy mondtad. Why I joined breaches? PUBG-ra sem mondtam sose, hogy egybe a Fortnite-ot is szidom ugyanúgy. The battlefield. Now that was an Egy awful multiplayerre nem beach. mondtam sose, hogy jó játék. But strangely I De didn't viszont hate te tudod, mivel it, kéne because I knew you kijavítani. were coming for me. Mit? I've Hát never ezeket a felt that játékokat. before. Connected to someone, anyone. Mindegyikhez megadott szint kéne. IQ teszt kéne amúgy kettő játékok. Nem meg, hogyha egyszer ki vagy bannolva, akkor ne legyen izé, meg Smurf kakungot ne lehessen csinálni. It's not like I was ever Én ezt a welcome pont there. úgy csinálom, valaki, tök mindegy, bármilyen multiplayer játék. Személyi azonosság izé van. Igen, azt kéne, és még 18 nem csak plusz. az, várjál, Dragi. Egy multiplayerből kibannolnak, ki legyél bannolva az összesből, ami létezik. De egybe csaltál, biztos csalsz másikba is. Clifford Végül Unger, is. as you can see. De most tényleg kibannoltak, I looked him up in a C2-ből nem database. játszottam Valoranttal, se Tekkennel, Found se the Koddal, se PUBG-val, se Fortnite-tal, se He semmivel. was U.S. Army Egy Special fullos Forces. adatbázist kéne csinálni a bannolt elmű. Egy játékban kibannolnak, mindenhonnan ki vagy bannolva. That's him. Nem mondja. Well, that's all I've managed to dig Mert up tök so mindegy far. milyen játékkal játszik, ha verekedős, You must ha be capturing chiral matter FPS-sel, from the battlefield. Battle Royale szerintem Egy mindegyiknél játékban csak ugyanaz. bármelyikbe csalhat ugyanúgy. Mindegyiknél ugyanaz Oh, az I a will be metód. joining you this time. Kávé. The Die Hard Man issue is no longer a concern. Tekkenben a I've seen to it frémeket that our tudja kicsalni. conversations won't be Igen, recorded. azokat, meg az inputokat. Ott is tud csalni a cheater. Mindenhol tud csalni a cheater. Mindenhol. FPS-ben az egércélzást tudja csalni, ugye aimbot. Egy reakcióidő, a triggerbot. Szóval mindent tudnak csalni. Ezért mondom, hogy egymás mellett ülnek és egy géppel játszák, akkor nem. Úgy nem tud. De úgy csal az egyik, akkor a másiknak is megy a csalás egyúttal. Ja, igen. De egy Akkor gépen ja. játszottak a csalásra, bekapcsoljuk, akkor mind a két félre érvényes Akkor a mind a, csalás, akkor mind a kettőre érvényes. a frame cheat. Mert ugye egy programon fut, szóval aktív mind a két félre. Pontosan amúgy. Jó, mi? Hát, Kreatív vagyok. De ez a ja, bal milyen amúgy rendszerre ezek jó ötletek amúgy. De ez a bal rendszerre nagyon kreatív vagyok, hogy egy játékból kibalnolnak, hogy multi mással se játszhass se. És szerintem nincs olyan, hogy ezt nem Elég ne nagy lehetne tétje lenne, hogy megcsinálni ne, amúgy. elég nagy tétje lenne annak, hogy ne csaljon az a Ja, persze. Akkor nagy tétje lenne. Akkor tényleg lehetne normálisan játszani. Geci, több női skint találok ezzel a rohadt oldalon, mint ezért. Férfi. Ne érted, Dragi, izé. Ha személyigazolvány kéne minden egyes multiplayer játék, az Pontosan. alapján tudnák, hogy melyik ki, a kikinek az akja. Ha egybe csaltak, akkor többivel se tudsz többet játszani. Azért mondom, a személyi igazolmányodnak a számát be kell pötyögni, azt akkor utána nyugodtan nyomhatsz nyugodtan nyomhatod a cheatet, de csak egyszer utána szevasz van. A 2025-ben vagyunk, tök mindegy, geci már. The dimension to which you traveled is a kind of beach. To explain, Ütött a óra. our bodies are half. Úgy Jax mondta, hogy nem így kéne csinálni. But our Már lesz, nem játszok velük nagyon össze. De így kéne csinálni.
These beaches are given form inside Más, hogy our nem, brains by our én azt beliefs, nem fixálható religion, sekot se a philosophy, probléma. and so forth. As a result, a beach can be anything, and those anythings form a multiverse. However, if many people die at once, their beaches can become entangled, creating a strand field. This phenomenon is exacerbated in wartime by omnipresent feelings of resentment and despair. Beaches are more easily and Egy frequently héten egyszer. entangled. Egy On such a hónap beach, egyszer. exits vanish and experiences Tényleg most nyerted a cycle game-et? endlessly. Nyertem, ja, de hát Picture it like a record player. The needle 3 hét skips, után nem is playing váltam the ki. same phrase again Yeah. and again. They're fighting a battle that Nincs has olyan. no beginning or end. Jó, te nem Round vártál and többet? round it goes. Now, the Magamtól. battlefield you visited was in Eastern Europe in World 3-4 War hét II. kihagyás után, geci. Which is strange, given that the man you encountered, Clifford Unger, Azóta csoda meg played tudtam no egyáltalán part in that mozdulni, geci. conflict. I can't explain it, but if you can connect me to the chiral network, who knows what we might discover. Nem, profil. EX grenade number 0. Minecraft, change skin. Choose. Ott. De van RP-ből is kiégtél. Nice. Hát nem fogok játszani mikrolaggosan, geci, hát. Still there, Sam? If so, I have a Azért request. mindig olyan tökéletesen. When you're ready, head upstairs to the delivery terminal. Azt hittem kijavították a legutóbbi szerver újraindításnál, hogy mondtad. Ja, azóta meg a Serpinek izéje van. Mondjad már. Csibirip-pappa. Folyamat ledobja a szerver fél perc után. Szóval most eltéseztünk. Akkor is mennyit szórakoztam, geci, hogy a szerver Láttam, mennyi. indítogat a dedikált szervert, alapjáték, dedikált szerver, játék. Nem visszaváltogat a Steam-en. Igen, mert szar a dedikált szerver megoldása az LTS-nek is. Geci. Meg a... Firewall port nem működött vele, pedig Firewall porttal is működnie kéne. De muszáj voltam a routeres portolást csinálni, geci. Mert a Firewall-ossal nem volt jó. Megcsináltam a magyar mappos profilt, behackeltem a pénzrajt, XP-t, aztán csináltunk egy kamiont, azt mentünk egy. Majd még megyünk csak. Most R6-oznak. De cheat engine-eztétek? Hát bazen magyar mappos profilon, hogy a faszban ne? Ez igen. Hát azon mire összegyűjtesz egy kamionra pénzt, úgyhogy ilyen 5000 eurókat keresel fuvaróként. Tehát mikor veszel te 300 000 eurós kamiont? My wife's checked in. Hány Don't fuvar want a után? repeat of last year. I'm so sorry. I didn't know you were perfect. Ascending. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until the... Sam, the west side of that region is covered by a massive tar belt. Cseréltettem be. Na. Beyond it is Edge Knot City, the last bastion of Tudom, civilization akkor you'll régit find that használom, far új out. meg tartalékban. It's your final destination. Még logikusan Nem, azt váltogatom. csinálom. Once you use theÁnyolc. qubit to connect it, the Váltogatom. chiral network will span the entire continent. Váltogatom őket. Annak megfelelően, hogy melyik mikor merül le. So close. And remember, Lemerül az that's egyik, where Emily ott is a being másik held feltölt. captive. We need you to bring her Logic. home safely. Logic. Nem kell Kável The játszanom. tar belt, there's one more knot we need you to tie. Hartman will help you get it done. Most mondd azt ajdan, hogy nem Logic. Sam, I'd like for you to bring me a few things. Nem kell várnom, míg First, the dog feltöltök. tags you took from that soldier. Kábellel, nem kell használni Tuck them away in kábel. a pocket so you don't misplace them. Second, Mama's corpse. Her body shows no 200 signs of tolok én ám. necrosis, Még and a I, for kétszer one, ugyanazt. like very much to know the reason Mi? why. Closer study may yield information that could Kétszer prove ugyanazt? instrumental in helping us to Streamnek overcome megnyitom. the Death Stranding. Suffice it to say, Congratulations, hogy te mondod. I don't have much time. See to your preparations. I'll be waiting. Ma csak You'll kérde find tőlem an official PS? order on the Nem, terminal. mondom nem. Biztos nem. Biztos nem fogok vele beszélgetni.
Isten őriz. De ásítozzon itt nekem, geci. Ásítozik a macsó. Hát állandó. Ajzen is tudja igazolni, hogy ezt csinálja Ajzen. Ugye Ajzen? Te tekken szó. Most jó kérdés. Mocit. Jó háttérkép. Én még mamát is visszük, hát akkor nem megyek a másik küldére. Mi jó háttérképet, nem tudsz? Alright, Sam. Az, amin van az a háttér, jó? Valami akkor- letisztult, valami nagyon-nagyon clean, super clean. 4K, 8K, 16K. Be funny if these Havars ended up being the key to saving us all. Volt, ami nagyon-nagyon-nagyon kvalita. Ez nagyon kvalita háttér. Misis. Misis. Nem Mrs, hanem Misis. Emesi, na. Emesi! Emesi, Misi. Misi. Én csak úgy hívom, Misi. Hallják meg tényleg Misi lesz az új gépembe. Csak Jó. Jax kedvéért. Jó. Have a pleasant journey. Jó. Akkor Jack segít beállítani a BIOS-t. Ő ért hozzá. Akkor maradok a Asusnál. Ugyanaz igazából ám kb. Csak máshogy néz ki, azt ennyi. Tehát nagyon nem más az egész. Mondjuk egy 4K-s. Na, addig ki a Mark. Nem tudom, mondjuk egy 4K-s kép miért, csak 500 KB, de jó van. Teljes. Nagyon. Az Kvalita. biztos nem 4K-s Az kép kvalita, lesz. bazd meg. Az már Jax, az már nem kvalita, az már sketchelünk. Weapons restrictions lifted. Wallpapert be se tudom már írni, azt írtam, hogy írtam be. Tényleg csak egy piros. Wallpaper. Nem tudom, Norbert. úgy félregépeltem, mint a fos. Norbert. Mi ez a Rocky motor neked? Mit? Mi ez a Rocky motor neked? Hát motor. Hogy dúdod? Vagyok, Norbert. Kell. De Márkon mit mondom úgy, mert nem hallom. Én se. De tudod milyen út most volt hozzá? Na? Ez piros Norbit szívott, milyen? Levegőt szívja, ne cigi. Beginning scan. Ez igaz. Jax, hogy levegőt szívja. Clear. All weapons will remain locked. Leérte jó az. All clear. Cigírt jó. Sam Porter Bridges. Meg Ha lehet akarsz fürödni. halni, akkor jó, tökéletes. Szóval mit akarok? Én azt. Most már nem azt. Most nagyon maradt, hogy már nem azt. De Ügyes. mi melléktek. Pixeles az a kép, mint a csöcs. Én... Jax, azt mondja, hogy se pixeles, hogy milyen helyzet, nem próbálj van. Hát miért nem pixelesek a csöcsök IRL? Mert csak egy pötyből állnak, geci. What? Hát érted? Oké. Nem pixelek, hogy csak pöttyökből áll. Na Márko érti szerintem. Hát érted a bimbo, hát csak egy pötty, érted, geci. Hány pixel? Azért pixel? Várjál, azt kell megkérdezni, hány pixeles a bimbód? Az. 10-40, az teljesen 4 kácsot. Hallod, Áj? Teljesen baráti valorantozásra, nem vagy véletlenül? Akarsz valorantozni? Já, szóval egy cigit. Elszívok egy cigit. Teljesen mindegy, hogy mit játszunk. Hozom az accountot, már a Silver 1-ben van. Játszunk azzal a fossal. Mutass már rajzán valami hátteret, ami sötét és szuper clean. De meg Aizen az nem ilyen meddig Sötét akarok, és már szuper. Sötét? Ezt a játék, akkor megcsináljuk a rankodat, ha nem beton fel magam. Jó. Norbert, sötét?
Meg jó az internetet persze. Hát ma regisztem. Ja, akkor lehet, hogy jó lesz. Talán jó MSI hátterek. Mostanában jó szóltam nincs. Akkor jó. Ott van még egy motor, azt te hagytad el? Nem. Más játékosok is tudnak ide rakni dolgokat. Ennek olyan a mulcia, mint az Elden Ringnek. Hogy? Ja, igen! Na, azt tudom, hogy majd Elden Ring elég. Csak nem tudom, hogy vannak itt a szerverek, hogy valaki itt hagyja. Most van izé. Le kéne menni, de inkább fel kéne menni. Ez meredek lesz. Ez fix. Hova kell menni? Ide, de már ezen kéne átmennem, de itt van létre, mi a fasz? De hogy lehet egy Adobe Photoshopban csinálni ilyen pixeles képet a Misinek és hát nem így? Misinek? Hát mert pixeles a Misi. Misi. Bazd meg, hát bele van kórolva, hogy Adobe Photoshoppal csinálták, azt olyan pixeles bazd meg, hogy rendes számolni lehet őket. Itt vannak a létrák. Számold meg. Várj, ezt hogy csinálta? Mindjárt Az ott nagyon nem megszámolom, jó az a basszus. létre. Azt meg ezen kéne felmenjek. Nem tudom. Aha. Másik oldalra kéne átmenni. Nem, az nem jó. Végre találtam egy jót. Azt a... Megpróbáltam. Hát ha. Ez a streamer pár leszünk, ha együtt leszünk sokáig, nem? Az igen. Összeköltözünk, és azt leszeknek egy gépet, vagy streamer? Most nem, hát neki, hát játszana, hogyha lenne olyan gépet. Hát ez nem jó. Márko, most játszik a gépedet. Hát ha összeköltözünk eljutunk pedig, akkor persze. Hát akkor streamer pár leszünk, ez nekem mindig valami fasság lesz. Utána meg én ilyen nagyon ökölt streamer, szóval én nagyon fogatók a streamer leszek. Tudod mi a gáz? Geci, körbe kellett volna. Mi a gáz ebben a Windows 11-ben? Másik létre? Ez meg a másik létre. Az, hogyha a régi kontext menü van basz meg, Quick Access-ből akármi rányom szökklikkel, kikeresse az Explorers-ni mindig. Mi van ott? Van még egy létre. Ugrás. What? Ez hogy raktad le a létrát? Lemenni se tudok róla. Macsó Valorantozik, Dick. Macsó. Biztos nem nincs macsóra. Mi is akarok? Lehúzza csak a szintet, biztos, hogy nem. Tehát, hogy... Így 5-8-ra. Ez egy Jacksnek mondta, hogy Macsó Valorantozik. What is this smoke? What is this smoke? Ő lenne a smoker, szóval. Lebasz egy teljesen jó Másik motor mellett. Lebaszott át egy teljesen jó smoke, és tisztítok, hogy mi ez a smoke. Én egyszer belekötöttem Macsóval, amikor izét a smoke-omra. A lasszis legtöbbet mindegy, akkor most Ha az én smoke-omba beleköt valaki, az a ki tudok akazni. Valahogy hibása, valahogy tud elrakod le. Igen, az én smoke-om az nem feltétlen a enemy blokkolására, hanem nekem segíteni. Hát jó, de mondjuk van, hogy úgy raksz le egy smoke-ot, hogy ilyen szar. De akkor nem figyelek oda, csak megyek előre, azt lebaszok egyet random. Igen, tehát hogy van, hogy a tracing, hogy ez tény, de... Szóval nem állok meg egy helyben, hanem futok előre. Közben ott lerakok csak smoke-ot sietségből. Hát ez is jó. Az is igazából nagyjából tudod, hogy hova teszek, és már pontosan az első. Csak hogy legyen lánc. Ez a másik létre. Hey! Online létre. Szerintem keres egy másik utat, jobban jársz. Szerintem Viszont ha most nem fogunk volna menni ide járni. Amúgy hogy ejtik ki a izét? Menjünk körbe. Hogy ejtik ki a izét? Nem baj, Márko, figyelj. Csinálj meg az 5 pontszerodat.
Mint hogy eltenek ki Jax. Az Azus, mert valaki ugye egy Asus, valaki úgy, hogy Asus, valaki... Én Nem Asusnak tudom, mondom. Magyarok az úgy hivatalosan Asus. Nem úgy vele Asus. foglalkozik. Hogy attól, ha hivatalos kiejtést kérdezed, akkor Asus. Nem feltétlenül, ezen mindig vita van. Az accentustól függ, de amúgy Asus, Nekem Asus. De én Asus, vagy Asus. Magyarok Asus, kész. De amúgy Asus, a hivatalos kiejtés. Hivatalosan az MSI-nek mondod, de magyarul jobb. Magyarul jobb. Ja, MSI, vagy hogy... Inkább MSI akkor. Jó, Jax mondja Misi. Misi. A jármű nélkül mi? Nem fogod elveszteni a járművedet? Én úgy, olyan nincs hívom, mint egy ember. De azt béreltem. Ja? Mint egy ember, én úgy hívom. Hát most mikor? Na, ide fel lehet jönni. Megtestesítem De a meg az a már. gond, hogy ez hau. Ennyivel iszék körbe. Nem már. Végül is máshogy nem tudunk jönni. Megtestesítem a Milyen már. a hóva? De semmi, csak lassabban megyek meg. Se nem volt. Hát mi van Anna. rajtam? Nincs járókeretem, basz. Ugye, Szandi? Azzal Se nem gyorsabb lennék. volt. És a cipőm se jó. Tegnap Kéne egy küldtem új. neki. Se nem Én volt. Norbert, neked már járó keretke. Vagy... Igen. Ez így lassabb lesz. A járókeretnek kell a Norbi. Térkép szerint nincs annyira messze. A vén fasz, hogy járó keretke. Nem, egy vén fasz után az járó keretke. Őszintén, Rebi, te mi a fasz visz egy hullát? Aha. Mamának a Rajta testét. Rajtam röhögtél, Jax. Mamának a testét, hogy mert nem változott, tehát nem lett mi nem lett sükinek formációban, nem ment. Akkor robban egyet is PV-k lesznek. Na ez az. Elfogy a staminám. És ilyenkor dragélet úszik. Le az aljára? Majdnem. IGN. Azt kell nézni, hogy milyen Bácsi. gyorsan megy le. Bácsi, Roma bácsi. Ez kurva gyors, ezért kéne az a járókeret, ami segít. Mert van olyan, ami a hóba jó. Valamikor kéne pörgetni egy csét is majd. Tegnap játszottam egy csét. És milyen volt? Nyertem egyet. Mi van? Jó. Anybody hear me? Miért nem áll? 500. Jó De van ami az! érdekes, akkor nincs kedv. Erre. Mikor nincs... Nem menjünk le. Várja, hogyha lemegyek. Azt mondod, jó van az Jó van az, Jó úgy van, el kell az- trollkodni. Azt mondod, úgyse veszed komolyan. Hát jó, de úgy megneveztük a Jó, menjünk egy párkáztat. Nézd meg, ahogy hívják azt átko. Tőlte valami kilépték. Bácsi. Mit hívott be téged? Bácsi, Roma bácsi, Velünk egy rászól a lobbiba. gyerekre, záróra. Nem. És Nem ismered? Ja nem, beírtak engem. Berakott téged, de... de majd ezt Nem ismered ezt a viccet? Már. Ez az... Jó. Behívtak egy 5-stack-es lobbiba, Geci. Aztán. Várjál most akkor te... I have to make sorry. Five stackbe behívtak. De ki, megítem hogy nekem van egy teammate-em, szóval nem térünk, de hatan. De nyugi már, akkor nem hagylak itt. Fuck this.
szarom, most már player cardunk. Hol van a Jet Neon részes player card? Hol van ez a player card? Come on, let's get this show on the road. Meg hogyha a hárman lennének, akkor azt mondom, hogy ilyen karasz is és ezek. Most szerintem jó lesz, várják. Itt van a player card. Várjál, ez nem látok. Ott a szép goldos izé. Bácsi. Full goldos izé. Jax. Hallom? De akar a hangot. 3 Too close. Menjünk egy pár customet hátrébb lesz. Menjek a szusztomot! Jack Match. Walk the worst. Hát, Jó van, amíg menni szarok fogom. ingem, addig Látszunk addig. Jobban tetszik, mint az Asken. teljesen jó. Lehet, hogy a bizok, amíg kipróbálom. Mi? Taxam. Hogy kell visszamenni? De az a vicces, hogy az a vicces, hogy embernek is nagyobb az akja, mint nekem hozni. Csomó boostot. Emberünknek nagyobb akja van, mint nekem. Az még belak. Halló? Mocikén. Bácsiról már. Márkó, be van zárva a Epic meg ezek a szarok? Akartam kérdezni. Igen, Epicet én is beszoktam zárni, amikor fortizok és elindítom a fortot és bezárom az Epic Games-t. Azt hittem már megnézi. Dehogy nézi meg. Ez mi Ez mi, Jax? Ez mi volt? Én utánzom. Kit, Márkot? Hogy mély torkozik, vagy mi? Nem, ahogy akar így, hogy... Olyan, mint a mély torkozt. Lehet, hogy azt is csinálja. Láttam, hogy nem zárni. Discord-ba szervezett még. Na most jó a pinged, eddig lát egy helybe gondolom. Mit jelent az, hogy stream skin? Ez is felmegy a pingi. Steel facsúcsi. De mi a észrevettem. Márja. Hát az ilyen kicsit nem. Zárjál mindent, ami nem Valorant, related. Arra értjük, lehet zárni már itt. Jön a party busz! Jön a party busz! Partibusz? Süki. Igen, jön a party busz, Dragikon. A Discord is fos egyébként, bazd meg. Jönnek a kurva turista. Azaz. Doris. azaz Jack, Doris Chipchiri. Átmegy rajta. Na Jax, és mit szólsz hozzá, hogy le fogom rakni a jogsit? Tényleg lefogod? Én is ma ezen gondolkoztam. Mi? Mi? Hát Aizen... Úgy tudok. Lerakni a jogsit. Mikor? Én is pont holnap. Én holnap fizetem be. Nem tudom. Halló? Nektek is szar a izé, bassz? Mi? Discord? Akart? Geci? Nem. Nem csak a Márkó akadtam úgy. De most a Márkó se akad. Ez a jó kérdés, hogy most mondjuk jobb, hogyha inkább megkerülöm, vagy újra meredek volt. Inkább erre jövök. Na. De geci is shopping. De mi a kurva anyjáért hájt a pingem? Yes. Márkó, odaadjam az internetem felé. Nekem jó az internetem.
Negyede is elég lenne, bazd meg. Ugye? De Hát, igen, negyede is elég lenne neked az enyémből. Mert be van zárva minden geci, de azért még 500-as ping. Kurva száját, basszál oda neki. De FC-be 50-es van, csak ez a hulladványtelep baszakszik, amúgy semmi más játék. Feltöltöttek a telefonon? Igen. De a hulladványtelep baszakodik egyedül. Too close. Átbajoltam Vandára, hát igen. De csak ez a hulladványtelep baszakszik, érdekes. De miért nem? De miért nem mászik? Halló? De 500-as pingel után geci, ezt nem hiszem el. Nyugi, meg kell nyugodni. Ezres jó. Szép. Jó, oké. Ez ping. Én értem el elsőnek a második checkpointot. Nyomogatja ezt a telefonhangot? Hát bassza meg. Billentyűzetemet hallod, Barszon? Nem ilyen telefonon, hogy tű. Én nem hallok semmit. Én sem. Zenébe lenne, geci. Basszom zene. Az lag. Én nem esküszöm, hogy egyszer akarok játszani a postartályjal, bazd meg, és akkor sem engedi meg, mert 500-as ping. Resizek egy gémet, az nem lehet jön. Nem lehet más. Próbálhatod. Hogyha meghalni meg tud a pingom, akkor jól is. Szabad is. Ha meghalni meg tud a gémet, akkor jól is. Jó, megint néhány. Nem akar egyszerűen felugrani sehová. Jaj, bocs. I'm so sorry. Ó, söki. Nem lehet görölni. Érdekes, mert FC-ben nem pingelek ki semmi. Milyen érdekes, csak a baszalkom vele. Az a vicces, hogy a slime nem működik még mindig. Az csak shooterek. A Rocket League ugyanúgy rálengyi, szóval... Miért? Mi? FC is FC nem úgy rálengyi, az E-nak egy saját engine. Come on, let's get this show up. Akkor meg a Ratbuar dolgozik a háttérbe, sajátos. De minden van éve, meg a Fortnite-on Twitch-etje is működik, és a sasza. Igen, Twitch De hogy leesnek, nem? Rohadványtelep ki. Ezzel rohadványtelep, bassza csak az annyi. Miért nem ide raktak létrát, bazd? Az olyan... Nem tudsz felmenni ott, Móni! Öcsé, akkor nem megy. Érdekes, hogy Nem tudom, hol tudunk átmenni. Mi ez, Márka? Anybody hear me? Érdekes. Szóval lassan már ide eljövök, hogy ide el tudjak jutni. El se indult még a játékot. Halló! Amikor... Ez mi volt?
Nincs kedvünk játszani. Nagyon arra megy a játék, amire én szeretném. Jó, menj, külön az meg Remus. Halló, itt előbb föl tudtál menni. Ezzel menjünk. Mi a faszégon volt? Nem csak. Lábbeli majdnem, te persze, hogy tönkre megy. Még lábbelim sincs, bassz. Vagy azt Hello! hol megyek? Arra. Végre valami. I'm Sam! Jutottam. Jó kérdés, hogy erre kell, nem? Nem? Aha! Itt kell körbe menni, nem megyünk át a nagy hegyen megünk. Pont ahol kívik vannak. Most meg kell kockáztatni. Úgy, hogy ezt ki. Hát ha. Hey! Hogy állunk. Van a szívecskés. Itt van a tó. Despacito. Ez a szívecske. Despacito, mi? Ma itt is vagyunk.
scan. Scanning Bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. All clear. Welcome, Sam Porter Bridges. Delivery complete. Displaying request to join you. Awaiting Q. Ennyi. Please proceed into the facility. Good work. Hartman. Administering shock. Stand clear. Well, you certainly caught me with my pants down. Glad you could make it, Sam. I'm sorry. I didn't mean to alarm you, but I am what I am. Ah, please, lay her down there. Still no sign of them. You know your heart stops beating. It stops every 21 minutes. I spend 3 minutes on the beach, and then return. 60 deaths and 60 resurrections per day. 60 opportunities to search the beach for my departed family. This is how I live. This is my life. So, while you've traveled to and from the scene an impressive number of times, my beach count is a little higher. 218,549. I see myself in that crater. My wife and my child. It's like looking at the shape of my heart. The doctors called it myocardial cordiformia.
Mine is an especially unusual case. I have pictures. Care to see Hartman's heart-shaped heart? No, you really should. It doesn't run in the family. You know, I never came to terms with their loss. In the days that followed, I became obsessed with an idea that the beach is real and they are on it. I would induce cardiac arrest, 3 minutes at a time, and search for them, day after day after day. Also, you could say goodbye. Quite the opposite. It is said that everyone's beach is different. So what if everyone's afterlife is different too? Na ez az érdekes rész, Suki. I find the thought terrifying. Az biztos. Spending eternity alone. Which is why I decided to find my family and make sure to move on with them. You mean die with them? If death would see us reunited, then yes. But the repeated cardiac arrests took their toll on my heart. The muscle gradually deformed. And after a while, they started calling me the beach scientist. Hartman. I'm glad we could have this conversation. Oh. A body that doesn't necrotize. No sign of decomposition. It's as if she were still alive. The perfect mummy. An impeccable corpse. What's wrong? Where's the other thing you were supposed to bring? Ah, found it. Behold. Wait, dead man? It appears to be an umbilical cord. Human by the looks of it, I think. But this was no ordinary conduit between fetus and placenta. It looks more like a BT's tether. And this was Mama's? Yes. A body that doesn't necrotize and an umbilical cord connected to the beach. These are remarkable discoveries, Sam. Enough to set my sore heart racing. 5 minutes to cardiac arrest. I apologize if our conversation gets cut short. I must go back to the beach and look for my wife and child. One person, one beach. That's the rule. But I'm the exception. My beach is connected to others, as if it were the beneficiary of a coronary bypass. Maybe this twisted heart of mine made it possible. All I know is that I will find them. Even if my every visit raises new questions, I'll have my answers one day. One day. 3 minutes to cardiac arrest. The battlefields. The endless wars you found yourself trapped in. Why do World War era soldiers wander the beach a century after they fell? Normally the souls of the dead move on. The beach is just a corridor, a place through which they pass on the way to the other side. But if regret, resentment, a fervent desire to remain, if these feelings are powerful enough, they may give rise to an altogether different beach, a collective purgatory for an army of the damned. Clifford Unger. His misery and hatred, combined with your BB acting as some sort of catalyst, have brought these battlefields to our world. 2 minutes to cardiac arrest. Please proceed to a safe location. It's just a theory.
You think Higgs is pulling the strings? Pulling all their strings? Ensure you are in a stable position. I don't know. But evidence does suggest that Higgs brought them here. 1 minute remaining. Please hold on to something secure. Oh, before I forget, I have a favor to ask. Activating lab security measures. Could you just relax until I come back? Time stops on the beach, but not in the scene. Rest assured, it'll only feel like 3 minutes to you. We'll continue this shortly. 5, 4, 3, 2, 1. Olha, bicho. Bánasan. Megvalljuk az egy pörcet. Ja, ezen meg már hol elmentek más szobára? Ja. Gondolom azért, hogy ne zavarják a streamet, vagy valami. Jó, ez valoranttozni gondolom. Ennyi. Jó, azt szólni se kellene, akkor jó. Gyerünk Hartman, fogsz kell felkelni. Maro. Buró. Stand clear. Buró. No luck. Visit 218,550. Oh, sorry. Where were we? I may be used to the 21-minute cycle, but for a first-time face-to-face meeting, there's just too much to cover in one go-around. Can't be easy living like this. Yes. And no. Now that I'm acclimated to it, it isn't especially, onerous. Defecation, pollution, nutrition. Most of life's basic functions fit rather easily into a 21-minute time slot. Sleep is the tricky one. And intercourse, I suppose. Verbal or physical. Not that someone in my position has to worry much about either. Do
Do you read, Sam? Listen to music. Watch films? You know, I keep busy. I have a collection of music, television shows, some very interesting short films, and stories. Everything consumable within a 21-minute window. All from before the Death Stranding, of course. But honestly, the 21 minutes I spend here, all downtime, nothing more. Time spent waiting to go back to the Satch. My body may be present, but my soul is on the beach. I'm already dead. I know that feeling. Lost my family in an accident. Well, I never expected you to open up to me. As it happens, I've read about your circumstances. I lost my family in an accident, too. I was in the ICU having heart surgery, out of town, in the city. When it was clear that I was going to pull through, my wife took my daughter back to the house to collect some things for me. And then they were caught in the void outs. The city and the hospital were spared the worst, but the shockwave knocked out the power and my life support. I woke up on the beach. The people who died in the 2 void outs were there. What happened? What's going on? I saw my wife and my daughter in the procession. Hey! It's me! Where are you going? Wait! Don't leave without me! No! Don't go! Please, don't go! The ICU's backup generator kicked in, and I was brought back to life by the defibrillator. Exactly 21 minutes after my heart had stopped. And that was the last time I saw my family. It's my damned heart's fault that we were torn apart, but it's also the reason I'll see them again someday. It defines me. I am Hartman. Ever since, I've walked the beaches of others. I follow my family's footsteps for a while, and when I get tired, I return here to continue my research. It's funny though, even when my heart stops, the pain lingers. You have any family photographs, Sam? Pity. Pedig van neki. You mind telling me what I'm doing here before you go back to the beach? Oh, of course. There's a Prepper-owned station in this area. Our scientists stationed there are researching material from before the Death Stranding. What kind of material? The Earth has a long memory.
It's try to tell a story, one that goes back to the very beginning, one that not even the Death Stranding could erase. The scientists are all colleagues of mine from the earlier expedition. I'd like you to bring them onto the chiral network. Amelie proposed we establish our research posts along this belt. Despite a worldwide search, this is the only area known to contain fossils from the late Cretaceous period, when the dinosaurs died out. The assumption being that the last ones lived here, and here alone. You see, hiding in the earth then are memories of a major mass extinction. Clues that could tell us how to survive our predicament. Certainly, that was Amelie's hope as part of the advanced team when she assigned our backup team here. The past informs the present and aids us in building the future. She was careful to impress that upon us before she went west. 3 minutes to cardiac arrest. Shut up. I'm putting you on mute. Sometime later, we began to observe unusual activity in the tar belts outside Edgenot City. Vast quantities of tar began surfacing, spreading, consuming many of my colleagues, as well as a chiral way station. The whole incident defied explanation. You think Higgs is to blame? I don't know, but we needed that way station. It was essential to expanding the chiral network westward. That's why I'm asking you for your help in building a new one. It won't be much given the handful of equipment we've managed to scrape together. Nothing like the knot cities, that's for sure. But a knot is still a knot. Sam, I want you to use the Cupid to put the scientists on the network, then go to Amelie. Afterwards, we can get back to the important job of researching the deaths. Don't worry about him, Sam. The air mat floor absorbs the impact. I'll unlock the door for you. Shit. Az pont van. Ő meg így maradt. A hülye. Ő meg így maradt. Sam, you heard him. You can grab the order at a delivery terminal. Our ultimate objective in this region is to build a replacement for a way station that was lost to the tar. The first step is to put a shelter with our scientists on the chiral network. Now, we don't know the first thing about Amelie's status or what Higgs is up to. Now, that's a concern for us as much as you. But we won't know more until we get to Edgenot City. And that means connecting this region first. You should start with the geologist and the paleontologist. The latter's holding something for the Evo-Devo biologist, so I recommend you save her for last. That way, you can finish a delivery and link up the final site in one go. Once all three are on the grid, come back here. Then we can get to work on the replacement for that lost way station. A geologist of ours has been studying fossils as part of his research into prehistoric extinction events. He's been out there conducting excavations for a while now and has begun to suffer the effects of chiral contamination. No doubt the result of excessive exposure to chiralium during the dig. Until the site is properly decontaminated, his work can't proceed. Nor will his health improve. So we need you to bring him some chiralium scrubbing agents. Administering shock. Stand clear.
stratum the team was investigating dates from the end of the Cretaceous period, the time of the infamous mass extinction, which brought the reign of the dinosaurs to a close, leaving small mammals to inherit the Earth. It's the most recent of the Big Five, and one of the largest mass extinctions the world has ever seen. In any event, our team found something truly remarkable. Can you guess what it was? A fossil beach. If that is indeed what it is, then he has made a tremendous discovery. Therefore, Sam, it is essential that you deliver those chiralium scrubbing agents as soon as possible. One more thing, Sam. For this run, you'll be transporting an antimatter bomb. A Bridges paleontologist working on a dig says he needs it. Apparently, the fossils he wants to study are buried deep beneath tar, and the only way he can get to them is by blowing it wide open. Now, hopefully I don't need to tell you to be extra careful when handling high-yield explosives, but in case I do, make sure you keep that container in one piece, no matter what. Thermal pad. Indispensable gear for cold weather operations, especially useful when traversing snow-capped mountains. A geologist of ours has been studying fossils. He's... Még egyszer elmondja. Ugyanazt mondja. Sam, I'm sure you haven't forgotten, but you need to be extremely careful with that antimatter bomb. Any irregularities should trigger... Order assigned. Na jó, van Windows frissített, azt jövök is. Ó, még Windows. Ja, hát már mikor? December óta nem frissítettem Windows. December végül. Ja. Ja, hát én egy hónapban max egyszer többször. How the attack that created it changed his life forever. Not only did he lose his family, he very nearly lost himself. For 21 minutes, he was in a state of cardiopulmonary arrest. Under normal circumstances, he would have died. Therapeutic hypothermia saved his life. But the 21 minutes he spent on the other side had a lasting effect on him. Perhaps due to the shock, his Doom's abilities seem to have increased. And now he takes every opportunity to walk the beach in search of his family. My apologies, Sam. We came all this way to visit you, but I neglected to give you a proper farewell. Do be careful out there. As I mentioned before, this region is rich in memories of death, extinction. It should come as no surprise that BTs are sighted here more frequently. Perhaps you recall the models in my lab? Their designs were all based on eyewitness accounts. Though I suppose they must have struck you as strange, considering the many times you've come face to face with the real McCoy.
Egy felszerelést elfelejt. Ezt. Servókészítő. Oké, minden van rajtunk. Új 3-as szintű cipő, terepjárókeret, meg segítőkesztyű. Most már nekivághatunk az útnak. Geológushoz kell összemenni? Neki mit kell vinni? Mondjuk az van hamarabb. Közben. Az nem tudom, hogy lenne jó elmenni. Hát innen. Menjünk egyenes. Have a pleasant journey. Weapons restrictions lifted. Thanks for the help. Today's a good day. Thanks for the help. Today's a good day. This one's for you. Na most már mindjárt jobban megyek felfelé, látod? Terepre való. Járóteret. Most nem szedünk fel semmit sem, ez is így rohadt nehéz. There we go. Nice. Ott kéne felmennünk. Valószínűséggel. Mondj, Jax, visszatértél? Mi nem tért vissza, Süti? Valaki hagyott egy motort is. Így nagyon halk vagy nekem. Ki halk vagy nekem. Éjfélkor akkor csúcsú. Végre így jó. Na nem tudom. Vagy hajnal egy. Oké. Ahogy érzed? Ahogy izé leszek. Mondjuk erről is jó, hogy feljöttünk. Meg kell kerülnünk a csúcsot. Ez jó, hogy egyenes lenni. Sokáig bírja ez a járókeret.
Hol járunk? Itt kéne befordulnunk majd. Mehetünk fölfelé. Amúgy kb. Hol tartunk most a játékban? Mindjárt a játék végének? A játék vége van, igen. De még van belőle valami. Mondom, mert én is úgy vagyok, hogy ma a játék vége felé megyünk. Arra felé megyünk. Vagy az ott? Az ott az már, nem? Aha! Nem tudom, mert én nekem mindig idézést. Csak iket nem hallak hangosabban. Mondom, én nekem később mutatja a streamet, úgyhogy nem látom mindig rendesen a játékot. Ja, mondom, itt van. Na, ide is értem. Ez gyors volt. Mondom, hogy jó az a járókeret a terepre való, és alig megy le az izéje. Ja. Lát. Követése. Scanning Bridges ID. Fragile Express ID verified. De ezt a legjobb használni másra is. Ez az aksír. Jó. Sam Bridges. Oh, I was worried you might not get here in Mondod, time. milyen való életben is I've been haunted by those visions you doom sufferers see. Mi? Valamikor a közeljövőben szerinted lesznek ilyenek? The nightmares down to fatigue. Possibility of chiral contamination never even occurred to me. It's just lucky we caught it before the suicidal stage. Az öregeknek már csinálhattak volna ilyet amúgy. My research is nowhere near complete. It's not just my life you're saving here. It's my life's work. Azaz, Dani. Itassad. I started to wonder if I'd ever see these meds. I guess you Már really rég not get volt, what you 40 do. perccel ezelőtt. Thank you. Akkor nekem babos. Nekem szalagszik. Az igen. Oh, yes. Akkor nekem a Twitch Let's go. nem a játék. Úgy meg ott hiányzik 2. Tehát nem arra megyünk. Mászó végpont 2. And just like that, I'm part of the UCA. With access to a treasure trove of historical research materials. Studying this fossil beach should be a good deal easier now. Assuming I can prove once and for all that that's what it is. Honestly, though, I'm just excited I can finally share these findings with everyone. Can you believe I found chiral deposits in strata dating back 65.5 million years? Evidence of an ancient death stranding. Chiral matter has existed on Earth since long before the dawn of man. This stratum is proof of that. Look at this, Sam. Do you see that black fissure there? We believe this is the source of the Chiralian readings. In the distant past, earthquakes caused frictional melting along fault lines, producing layers of what is known as pseudotachylite. We call these layers fossil earthquakes. Extending the principle, our fissure here is what one might term a fossil beach.
The presence of Corellium in this of all strata cannot be a mere coincidence. It strongly suggests that beaches must have appeared during the Cretaceous-Paleogene extinction event. And not just then. The chiral network has recovered data suggesting that similar fossil beaches were discovered in strata corresponding to other extinction events too. That would seem to indicate the Big Five and all other major extinctions were accompanied by the appearance of beaches. In expanding the chiral network, you've helped us glimpse a pattern in these scattered points of data. You've furthered our individual research projects and ensured that it is only a matter of time before we recover all we have lost and solve every mystery that remains. But this is only the beginning. See this through, Sam, and there's csak no először nem telling what we sikerült neki might learn. lefesíteni. Ja. Szar. Good work. New order available. Jó. Partál foglal. És így is úgy is kell majd menni. Jó szép. Order assigned. Na most ez a jó kérdés. Most nyílegyenest az jó vagyok, hogyha úgy megyek. Nézzük meg a 3D-set. A legjobb lenne, ha ide jönnék ki. És én most balról mennék, és viszont van egy híd. Weapons restrictions lifted. Még viszont jó lesz számunkra. Azt mondom. Most kérdés az, hogy most oké, átmentünk a hídon. Hát jó, hát akkor menjünk úgy, ahogy tudunk. Mégis tudunk még egyenest menni. Ezzel nincs nagy problémám. Tudod milyen jó segíket? TV-ket kikerültük. Mondjuk most nyíl egyenest oda megyünk. Hogy mi oda az elő? Jól tudom, lesz még egy ilyen nagy boss. Meg leszünk dzsungeles részen is. Dzsungel már. Többre nem emlékszem. Van egy töltő amúgy. Tesla? Töltő. Fúj, hagyjál Teslával. Fúj. Fúj, ma kettőt is láttam. Fúj. A vezető is szeretem amúgy. Azok is olyanok, mint a BMW-sek. Nem igaz. Én tudom vezetni. Hát te más vagy, Rex, de a Teslások azok itt Magyarországon olyanok, mint a BMW-sek. Egyszer be is szóltam az egynek, a szőke csajült benne. Na menjél már szaroddal! Előző melóhely, amikor volt a suliba az új körforgalom. Hallod? Milyen Tesla volt az? Terepjárós Tesla és szőke csajűben is. Olyan lassan, mert én meg át tudtam volna menni, le volt nyitva az izéja, ablakja. A nyár volt, mondom, menjél már a szaroddal! Valaki bekemény. Nem szeretem se a BMW-t, se a Tesla. Mondjuk a Mercedes se annyira már. Azzal is csak ugyanazt csinálják, mint a izék. Azok is olyanok, mint a BMW. Doris chip chip. Igaz is, de Doris chip. Úgy Jackson Ferrari-t fogok menni. Biztos? Te leszel a Jákob Zoli? Ha én leszek a Jákob Zoli. Nyugi, csak bérelni fogom. Pár napra mindig.
Hogy a faszom bérelne ilyen drága kocsit, bazd meg. Véletlenül megsérül, bazd meg, fizethetsz annyi milliót érte, bazd meg. Így belegondolni amúgy. Tudod, mit próbálnék ki? Vannak ilyen élményvezetések amúgy, és ki lehet próbálni ilyen drága kocsit. Egy Ford Mustang vagy. Az jó kocsi. Miért nem azzal mész a izébe? CNT-jával, jó kis Ford Mustang. Mert egy szar a CMT-val Ford Mustang. Ó. Ez mi volt? Miért estem ekkorát? Jött volna a zene. De ugyanott felé vezet. Óvatosan kell lenni, mert robbanunk. Geci, hát mi a faszom van ezzel a szarral? Megy egy jó zenes ki. Hát neked nem van. De a lábról megy beraktak a játékba. Jó irány. Ott is van. Készének semmi értelme nincs, geci. Mint egy fos. Na megszűnt ezen. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Akkor majd még egy géplesi lesz. Much appreciated. Thanks to you, we can find... I swear, this place is bad enough without having to worry about... Not that I need to tell you. You did it after all. Though I can't for the life of me imagine... You can set up the chiral network while I work. Let's go. Most kell menni még egy helyre. Utána vissza Hartmanhez, és utána lesz. Az jó, hogy megfog. Anyway, as it turns out, Sam Bridges, I have a favor to ask. A local porter was on his way here with something very... It's a 200 million year old ammonite, which
He apparently stumbled across it in a boulder field which had previously been hidden beneath a glacier, but that's not the half of it. The man claims this ammonite. Color me skeptical, but the specimen merits study, and I wasn't about to leave such delicate work to an amateur. So I asked him to carve out the whole surrounding chunk of rock and bring it here to me. Naturally, I wanted to compare it with contemporary specimens in the vicinity, which is why I had him excavate a number of those in addition to the one he told me about. But what does a dumb fuck go and do? He loses the whole shipment. Didn't even have the good sense to mark which container had the ammonite with the umbilical cord. The cargo was supposedly lost in the area to the southwest, where toxic gases have a tendency to build up. Old Mr. Reliable claims his cargo scanner is broken, and there's no way he can recover the shipment. But you could track it down. To protect you against the fumes, I'll provide you with an oxygen mask. Just to be safe. You can pick it up when you accept the order. That fossil could represent an epical discovery. While there are examples of viviparous fish, an ammonite with an umbilical cord is unheard of. And if it is indeed 200 million years old, it would also correspond with the end Triassic extinction, another one of the big five. Could the umbilical cord be connected to the beach? We must recover that cargo at all costs. It could provide a vital clue to the mechanisms underpinning the Death Stranding. We're so close. So very, very close to grasping the true nature of the phenomenon. Hurry, Sam. We cannot risk that ammonite being lost. Good work. New order available. Ezt mindenféleképp meg. An oxygen mask, huh? It'll filtrate the air and keep you breathing normal. In addition to protecting you from toxic gases, it'll also help to reduce fatigue. If it didn't have a limited battery life, I'd tell you to keep it on the whole time. But it... Látunk kettőt, ez a fix. De van már egy 3, mindegy. Order assigned. Na, megvolt. Megvolt. A másik gépre. Ez nem nagyon fogja kibírni. Mint Hartmanhoz. Ez nincs is olyan messze alapvetően. Safe travels. Keep on keeping up. Weapons restrictions lifted. Sam's your man. Most ez is jó lenne. Your work is greatly appreciated. Jó, hogy van itt egy ilyen. WC-zés ülve. Nagy pakilás jól jön. Küldés. Gyorsba. Kaja. Kaja. Egyet mindig meg.
Nice. Let's go. Okay. Ja, ide kell menni, nem? Ja, igen, mondom, hogy ezt lemenni. Menjünk körbe. Fel kéne húzni a maszkot, mi? Akkor kell oda. Jön darab kell. 1, 2, 3. Jó, ott amit ki tudunk jönni a másik oldalán, nem? Jó, megvagyunk. Jó, ezt ide kell vissza. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Safe travel. Thank you. Let me see. No? Oh my. It really is immaculate. Ja.
Sandi nagyon szereti ezt a ezét. Mucsi Zoltán a legjobb, ne viccelj. Mi? Mucsi Zoltán a legjobb, ha nehogy ma. Thanks for bringing in that lost shipment, Sam. And yes, it did indeed include an ammonite with a bona fide umbilical cord attached. I've already sent some images and a preliminary analysis to Hartman via the network. Interestingly, it seems the surrounding strata contain traces of tar. Azt fogom majd én is mondani. Anyway, I know you only just brought this ammonite here, but I'd like you to deliver it to a colleague of mine, an Evo Devo biologist. Lately, she's taken an interest in the tar, and I think she'd be eager to examine this particular specimen. It's quite remarkable, and that's to your credit. To clarify, she has been studying how the tar may have influenced the development of various organisms. Accordingly, I would ask that you also recover the tar collectors deployed near her shelter and deliver them along with the ammonite. It would be too dangerous for her to attempt to retrieve them herself, which is why we must impose upon you. By aiding her research, we may yet inch closer to unraveling the secrets of the Death Stranding. We've already made so much progress with the data recovered by the network. With your continued help, I know we can accomplish even more. Good work. New order of... Deploy. Egy robot. Megy biza. Tudunk még egy robotot. Deploy. Nem tudom miért, ma megint egyre kevesebb volt a player. Order assigned. Order assigned. Várj, ez egy nyugodt városban. Ez kell. Szóval mindegy, mert azt is felvettem. Innen visszafelé csak így jobban át lehet jönni. Én csináltam itt faszul, eljöttem. Ó, töltőállomás. Weapons restriction lifted. Tehát ott felmegyünk, az már jó. Jól számolok? Azt tökéletes hajós után ott már le tudunk jönni. Egy
Ha azt nézzük, akkor nincs is olyan messze. Az viszont úgy tökéletes amúgy. This one's for you. Today's a good day. This one's for you. Thanks for the help. Today's a good day. Menjünk lefelé. Itt megyünk lefelé teljesen. Csak picikét meredek. Hogy megszolgáljuk azt, hogy... Már mindegy. Most már is mindegy. Mennyit ment lejjel? Akkor nem mennek te sokat. 7%. 2. Stay with me, kid. That's right. Jó van, Lulu. Lulunak nevezem, amikor Lu. Mondjuk Lulu nevez, vagy Lu. Jó. Oh, shit. Erre jövünk, ugye? Full egyenes. A cucc. Jaj, de tudtam, hogy lesznek tévék. Good to have you back. Couldn't have made it this far without you.
Szedjük körbe magunkat. Csak itt rohadt sok tévé van. Meg vagyunk.
Eltereltem a figyelmét. Hányás vagyunk. Nice. Siker. Sikerült, Süti. Nice. Ez igen. Beginning scan. Scanning bridges ID. Fragile Express ID verified. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Not many people would have even attempted it. May I have a look? Not a scratch on it. And the tar inside is safe and you do not disappoint. Now, connect me to the chiral network. That's where my studies will truly begin. Oh, okay, nice. Thank you. It goes without saying, but I am convinced that the tar is related to the BTs and the Death Stranding. After all, both it and Timefall are the defining features of the post-Stranding ecosystem. Sudden environmental changes such as these invariably lead to the extinction of organisms that fail to adapt. Those that do adapt do so by virtue of enhancers, the regions of DNA that grant successful organisms their advantages. These genetic factors are the key to evolution. But there are genes which have the opposite effect, those which disadvantage organisms. Extinction factors, as they have been called. These are the seeds of advancement and obsolescence,
Such factors may lie dormant within us all, a choice waiting to be made. For every being since the advent of life itself. If so, then ancient proof may hide deep within the tar, evidence of these genetic decisions that may aid us in navigating our current crossroads. In any event, thanks to you, I can now study the composition of the tar in greater detail. I'll make sure to share any interesting results with you later. Well done, Sam. You furthered our research into the Death Stranding in ways you cannot imagine. Thank you again for bringing me Mama's body, as well as that ammonite. Speaking of which, my analysis of its umbilical cord is proceeding apace. I've been comparing the data against some of our restored archives. Anyway, would you mind returning to my lab? Preparations are finally complete for the chiral relay integration. If you could collect the necessary materials for the restoration work and bring them here, I would be most grateful. Good work. New order. Deploy. Ribbit robot. Másik Ribbit robot is megérkezett? Meg. Deploy. Egyik sem. 840 kiló. Ezt jól látom. Hogy ezt csak annyit lehet összegyűjteni. Jó van, hogy áll a cipőnk? Még jó. Ezt mondja, Hartman, ezt. Safe travels. Weapons restrictions lifted. Elméletileg arra egyenes. Elvisszük ezt a tuccost. De nem hinném, hogy izé... Sértenek meg engem. Nem lenne az ő némi? Felkiáltunk. Hát az egész térkép, nem? Nem lesz már több terület, nem?
utána onnan meg úgy is tudjuk, hogy hova kell menni. Ja. Mármint visszafelé. Na elmegyünk akkor a hegyi góchoz. Onnan hátment, de akkor innen megyünk. Úgy is kellett volna csak. Nem is értem miért mentem volna arra. Ott egy... Jaj. Egy létrát meg egy izét kellene csinálni. Mászó végpontot minimum. Legalább egy legyen belőle, meg egy HKK-t. De onnan visszamennek. Az nagyon sok idő lenne oda meg vissza. Nem tudom minek vettem fel azt a küldetést, azt hittem hogy izéhoz visz, a laborba. De megyünk vissza a laborba. Megy a zene. Áú! Mászó végpont, jól látom. Hagyjad. Jaj. Beginning scan. Scanning bridges ID. Verifying ID. Clear. All weapons will remain locked until departure. Cargo verified. Thank you. Delivering cargo. Delivery complete. Hello. Hello. Hello, hi. Jöttem elköszönni. Cső. Én is. Az igen. Jó éjszakát nektek. Jó éjszakát nektek. Hello. Cső. Ciao, ciao. Thank you for your De cukikkel good kezdek a work. fiúkat. New order available. Please access delivery terminal. Akkor újra hasznosítjuk. Oxigén maszkot meg a tárolóra már. Arrá menni. De akkor azokat ide kellett leadni.
Meddig? Szerintem max még egy órát. Fél órát. Vagy csak azért ma azt küldöm, hogy azért nem tudom. Akkor majd rábízásra kézbesít. Végül is így is megoldottuk. Van felszerelésünk, vagy áll? 35... még bírja. Jó, nincs hiszünk. Thank you, Sam. In reclaiming our past, we've uncovered a number of vital clues. Don't worry, I just got back. We have time. When you met with Mama, you experienced a strong antigen-antibody reaction, correct? There was a BT in the room. There was, but something else may have been causing it. I've discovered large quantities of chiral matter in Mama as well. Not just the usual kind that collects on our skin or on our suits. It's in all her cells. Cells that are no longer active. The BT you encountered there was special. It was her child, but also her own soul. Somehow, her car and half failed to separate. They must have remained connected through the umbilical cord. It's the only explanation. Is that why I didn't get a bruise where she touched me? Yes, and there's more. 10 seconds to cardiac arrest. 5, 4, 3, 2, 1. I modified the log times. Headquarters will have no record of what we say. Look, a message from Dead Man. It came with the umbilical cord. Sam, I'm sorry. You deserve to know what you were carrying. But I couldn't risk Die Hardman finding out about the case. So I had no choice but to keep it off the books. You've got to keep this between us. We still don't know if the director can be trusted. The umbilical cord was taken from Bridget Strand. I removed it in secret. The cord wasn't attached to a fetus. It was outside her body. She asked me to take care of it. Said it was the key to unlocking the Death Stranding. But she insisted that I never tell the director. The cord shows no sign of decomposition or necrotization. Almost as if it's frozen in time. I thought Hartman might be able to make sense of it. So I had it hidden with your cargo at Mountain Knot City. Deadman's observations were accurate. It's just like Mama's corpse. What do you mean? I mean they share a very unique property. Both contain large amounts of chiralium in their cells. Phenomena correspond to extinction level events. You mean? Yes.